Az RMDS parlamenti frakciói nem értenek egyet a büntetőtörvénykönyv és büntetőeljárási törvénykönyv módosítására tett legújabb kormánypárti javaslatokkal, jelentette ki évértékelő beszélgetésén Kelemen Hunor szövetségi elnök. Az RMDS politikusa ugyanakkor sajnálatosnak tartja, hogy a bírák és ügyészek jogállására vonatkozó, az igazságszolgáltatás megszervezését szabályozó és a legfelsőbb bírói tanáccsal kapcsolatos igazságügyi törvényt sokan összemossák a büntetőjog módosításával. A szövetségi elnök elmondta, az RMDS-es honatyák tiszta lelkiismerettel vállalták a három igazságügyi törvény módosítását. Ez az állam büntető politikáját semmilyen mértékben nem befolyásolja, ezek elsősorban technikai kérdések. A BTK módosítást ugyanakkor nem támogatja az RMDS. Eszement ötletnek nevezték azt a javaslatot, amely a hivatali visszaélés bűncselekményét 200 000 eurós károkozáshoz kötné.